Ha Gyuri mellettem ül, állandóan jobbra, balra, mit csinálsz, miért nem mész? És óriási sikerélményeim vannak, amikor nem ül mellettem. Maga amatőr. Tudtam, hogy nem lesz jó. Megadom magam Havas Henriknek, kérem szépen. Megadom magam. Havas Henrik. Csak kezet fogok fogni. Üljön. Henrik! Ez ilyen... Na, ne játssza meg magát. Üljön le, asszonyom! Azért jöttem ide, igen? Mert éreztem, hogy gázaszító, örjöngött a rendező. Hát muszáj volt ide jönnöm. Az, hogy nem tudom őket megkülönböztetni. Ugye önök se tudják, melyik a Bagi, meg melyik a Nacsa, ugye? Nekem fingom sincs. Mind a kettő ugyanolyan tehetségtelen. Én még ilyen rossz riportalanyokat nem láttam. Én nem tudom elképzelni önöket mondjuk a Dagályba. Már megint vagy hogy Korda György leugrik a közértbe. El lehet ezt képzelni ilyen nagy embert, hogy nem szakad be ön alatt a flaszter. Ilyen nagy embert akár a közértben, a metróban. Jár metróval? Metróban még nem voltam. De nem közértben volt? Majdnem minden nap ő megy. Melyikbe? Nehogy oda menje? Mit vesz ilyenkor? Mindent. Tejföld, kenyeret, kutyakaját, macskakaját. Sajnos azt látom, hogy tényleg az asszony hordja a nadrágot a k***ba életben. Erre azért vigyázzon, Korda úr. Én gondolkodtam, hogy ma szoknyát vegyek, de mondom, a nadrágba de... szebben ülök le. Na ne nézzen hülyének, kicsikém. Gyurikám, gondolom értesültél arról, hogy van ebben a műsorban egy rész, egy blog, aminek már én is a vendége voltam, úgyhogy kérlek, te egyedül fáradjál, gyere. Jó. Gyere. Oda foglalj helye. A kedves közönség, következik Korda György. Nagyon-nagyon boldog vagyok. És csodálatos ez a szeretet. És az, hogy a fiatalok és az idősebbek együtt vagyunk, és ez vesz körül 45 éve. Szia, Klárikám, Szeva! Most te vagy a férjem! Jaj, de szép pár vagyunk, Gyurikám! 23 éve szeretjük egymást, élünk boldog házasságban. Köszönöm, de most ülj vissza, mert oda megyek egy emberhez, aki nemhogy haragudott, hanem majd szevasz, haver! Hát ilyen még! Tulajdon! Jaj, de aranyos! Ugye, hogy jól öltözött? Jó vagy öltözve. Te is nagyon elegánsan, Isten ilyen nézel ki. Na most ide figyelj! Volt ez a két gyerek, aki csinált egy paródiát. Emlékszem, ez a... Én igen. Nem sértődtem meg. Nem volt ebben semmi olyan, ami bántó. Nem semmi a hajkoronánk. Nem! Van egy hihetetlenül érdekes sövény, amit viselünk most már. Hát tulajdonképpen elég. Igaz, Klárikám? Tulajdonképpen, hát én arra szeretnélek most... Nem biztos... Hogy jó, jó, papa. De hát azért... Igen?
Mondjad! Nem hoztunk egy 2 milliós brillgyűrűt, bassza meg mégsem. A forgatásra. Tudom! Én tudom, hogy ezt te sérelmezted egy reggeli műsorba, hogy hát én gagyit nem hordok. Hát meg kell, hogy mondjam, tényleg nem hordok gagyit. Ez sem az, illetve ez nem az. Ez nem az. Köszönöm szépen. Én azt szeretném egy közös dalt, ha elénekelnénk. Lehet. Lehet. Köszönöm szépen a lehetőséget. Jaj, de édes! Várjál, iszok Szenvigod. Egy kortyot. Én is. Kiszáradtunk rendesen. Jaj, de édes! És én azt kérem a kedves közönségtől, a kedves nézőktől, hogy azt a csodálatos szeretetet, amit a Diák-szigeten is kaptunk, azt most varázsoljuk ide, és ebben a csodálatos, fantasztikus hangulatban egy olyan dal következik, ez mondjuk nem a legújabb dal, azt hozzátok. De ezzel együtt egy csodálatos, fantasztikus láger, és élőben a zenekar segítségével el is indulhatunk. Táncolj velem, hol lévjen, ne mondd nem, újra táncba hívlak én, ha éjjel induljál felé, addig kérlek, ha még nem jössz lévjen, hol lévjen, ez most jó volt, hol kedvesen. Hogy velem táncolj végre, lévjen. És akkor együtt. Ó, lévjen. Ó, kedvesem. Ó, lévjen. Ne mondd, hogy nem. Újra visszatér a tanul. Újra lesz szerelmes szép szó. Én meg voltál, kis Kordám. Nagyon-nagyon köszönöm. Csodálatos. Adjatok egy kis hangot. Köszönjük. Egy pici. Egy picit még egy mondatot azért elmondanék, hogy rengeteg vadonatúj slágerünk van. Csak úgy gondoltuk, most ezt választjuk ki, mert vannak nagyon sok sláger, a virágeső, vagy például a talált ki gyorsan a gondolatom. Ez igen. Nagyon okos. Ez nagyon jó, ez az én dalom. Tudod te jól, na őt én is tudom. Ismerős a dal, ezt szoktátok ketten. Holnaptól hárman vagyunk. Köszönöm szépen!